Kitűzték az iszlám állam zászlaját Kobaniban. A kurdok lakta szíriai város szemtanúk szerint hamarosan eleshet. Közben a brit elhárítás drónok segítségével rábukkant arra a helyre, ahol a dzsihadisták kivégezték a nyugati túszaikat. Megtalálták a lefejezős videókon látható londoni férfit is. Akció azonban egyelőre nem várható. Szíriára irányított török tankok sorakoznak fel török területen. Az aggodalom érthető, az iszlám állam már egészen közel ért a határhoz. Kobánit a kurd fegyveresek alig ha tudják sokáig tartani. Az iszlám állam zászlaját már kitűzték a város keleti végében. A terroristák ugyanis elfoglaltak egy stratégiai fontosságú magaslatot, ahonnan egész Kobánit tűz alá lehet venni. A többségében kurdok lakta szíriai település 400 ezeres lakosságának jó része már elmenekült, de több százezer civil maradt. Ha a dzsihadisták elfoglalják Kobánit, alig ha nem vérfürdőt rendeznek. Ráadásul az iszlám állam a török-szír határ jelentős része fölött átveheti az ellenőrzést. Egyelőre az sem segít, hogy egyre több ország csatlakozik az iszlám állam elleni bombázásokhoz. A hétvégén két ausztrál vadászgép hajtott végre repüléseket Irak északi részén. A belga légierő pedig már támadásokat is végrehajtott. Bővül azonban a dzsihadisták tábora is. A pakisztáni tálibok teljes támogatásukról biztosították az iszlám államot. Közben Manchester közelében istentiszteletet tartottak az iszlám állam által pénteken kivégzett brit segélymunkás Ellen Henning emlékére. Ellen azt mondta, megéri az ügy, amikor a segélyeket az ember eljuttatja a megfelelő helyre, mondta a lelkész. Az Al Arabiya arab hírtelevízió értesülései szerint robotrepülőgépek segítségével rábukkantak az iszlám állam lefejezős videóin szereplő fekete ruhás terroristára. Sajtóhírek szerint a pénteki kivégzés után David Cameron brit kormányfő magához rendelte a kémszolgálatok vezetőit, és arra utasította őket, hogy élve vagy halva, de találják meg a dzsihádi John Betze nevű londoni férfit. Pillanatnyilag rajtaütésre alig ha lehet számítani, mert a támaszpontot erősen védi az iszlám állam.